Önök otthon vannak, okosak, televíziót néznek, és ezzel növelik az esélyt arra, hogy nem kerülnek be a szomorú statisztikákba. Jó estét kívánok, maradjanak otthon, nézzenek Egyenes beszédet. Harangozó Tamás, a Szocialista Párt frakcióvezető helyettese az első vendégem. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Ugye Orbán Viktor bejelentette, hogy az egészségügyben dolgozók megkapják azt az 500 ezer forintos egyszeri pénzjuttatást, amit a szocialisták javasoltak. Elégedettek akkor? Nézd, először is természetesen örülünk, nem ez az első javaslatunk, a elreceptektől kezdve a deviza, a hitelek felfüggesztését, a végrehajtások felfüggesztésén át a különböző javaslatainkat, mondjuk az iskola bezárása talán a leghangosabb, amiben eltérés volt napokig. De azért azt gondolom, több nem ment át, mint ahány átment. Nem, de két dolog miatt fontos, ez nekünk legalábbis. Mi tényleg az első perctől kezdve rettenetesen komolyan vesszük ezt a járványt, és a lehető legjobb szakmai tudásunk szerint a legjobb javaslatokkal kívánunk élni a kormány fele. Ezt azért talán valamennyire visszaigazolja, hogy a ilyen dolgairól kevésbé híres Fidesz kormány is egyik, másik, harmadik, negyedik, ötödik, hatodik javaslatunkat végül bevezeti. Az egy más kérdés, hogy napokkal vagy hetekkel később. Konkrétan az 500 ezer forintot legalább, ugye a béremelést követelünk, de legalább az egyszerű 500 ezer forintot az egészségügyi és szociális szférában dolgozóknak. Ez több mint két hete jelentettük be, és mondjuk nap, mint nap. 19-én talán legelőször Kunhalmi Ágnes itt az Egyenes beszédben mondta ezt el, a nagyobb közönség előtt, hogy ezt kérjük. Ugye, Orbán Miért kerültek ki a szociális ágazatban dolgozók? Nem tudjuk a részleteket, ugye holnap fogjuk megtudni elvileg Gulyás Gergelytől, tehát azt sem tudjuk még, hogy egy összegbe kapják-e, hogy ez bruttó vagy nettó. Hogy pénzbe kapják, annyit vagy tudunk, utolványba esetleg. Annyit tudunk, hogy ma reggel Orbán Viktor ezt elpötyögte a reggeli rádió interjújában, ahol egyébként ezen kívül egészen fura dolgokról beszélt össze-vissza. Ez ott az egyetlen konkrét dolog, amit fellebbentett, úgymond, de ennek részletéről nem beszélt, és csak sejthetjük, hogy nem nyelvbotlás volt, és csak az egészségügyi dolgozóknak akarnak adni. Még az is lehet, hogy holnap kiderül, hogy az egészségügyi és szociális ágazatnak. Én hogyha önökön múlna, akkor a szociális ágazatban ez kikre terjedne ki? Mondjon olyan témákat, vagy munkaköröket, foglalkozás. Hát az egész szociális ágazatban. Most gondoljon bele, hogy egyrészt vannak azok, akik az otthonápolással foglalkoznak. Ők ugyanúgy az életüket, testi épségüket veszélyeztetve csinálják ezt egyébként a lehető legmostóbb körülmények között. Egyébként a szociális szférában rengetegen vannak, vagy akár az óvodában, a bölcsődei gondozók. Egyrészt vannak az zárt intézmények, ahol helyt kell állni, és vannak például óvoda, bölcsőde, ahol nincs most óvoda, bölcsőde, tehát nem járnak be a gyerekek. Majdnem minden önkormányzat területén ezek az emberek az önkéntesekkel együtt az idős emberek ellátásába, vagy éppen a beteg emberek ellátásába ugyanúgy nap, mint nap részt vesznek. Eszméletlen megalázó bérért, és minden nap hivatásszerűen ezt csinálják. Tehát ugyanúgy rászolgálnak erre a pénzre. A fizetésük miatt mondjuk azt, hogy talán még ilyen szempontból jobban is, hiszen tényleg nekik ez egy nagyon komoly segítség lenne, és mi azt követeljük a kormánytól, hogy ne hagyja ki őket ebből, és természetesen osztjuk a többi ellenzéki párt azon javaslatát, a közös ellenzék javaslata is az volt, hogy effektíve igazi béremelést is kell kapjanak. Mi azért mondtuk ezt az egyszerű 500 ezret, egyrészt mert kivitelezhető gyorsan, másrészt azért, mert tavaly decemberben a rendőrök megkapták, tehát nem mondhatja rá a kormány, hogy ilyen állat már pedig nincs, hiszen ők maguk ilyet már egyszer csináltak. Tulajdonképpen jó leső érzéssel beszélt arról, hogy legalább ez a javaslat bekerült. Van-e olyan gyakorlati tapasztalat a felhatalmazási törvény hétfői elfogadása óta, ami alátámasztja az előzetes félelmeiket? Hát ez egész furcsa módon ugyanazt az érvet tudom például mondani, amit Orbán Viktor mondott reggel a rádió interjújában, csak fordítva. Például azt, hogy a jövő héten 3 napos parlamenti ülés van, ahol 12 darab törvény, új törvény nyújtott be a kormány, és ezt a Magyar Országgyűlés meg tudja tanácskozni, és meg tudja vitatni, és tud róla dönteni, akkor én hadd kérdezzem meg, hogy mire is kellett a rendeleti kormányzási felhatalmazás a kormánynak? Mire volt ez a hiszti, hogy a parlament, ha nem tud összeülni, akkor úristen, mi lesz? Ráadásul olyan törvényeket nyújtottak be, jelenleg ez a 12 közül a tucatból a 80%-a, ami kimutathatóan fideszes pártpolitikai, illetve a kormányhoz köthető oligarchák gazdasági érdekeiről szól, nem a járvány
veszély megelőzéséről. Mert az, hogy a földtörvénybe újra lehetővé teszik, hogy a Fidesz közeli oligarchák még több földhöz jussanak. Az, hogy egyébként Schmidt Mária alapítványa ismét további ingyenesen kapott ingatlanokhoz fog jutni. Vagy az, hogy a Belgrád-Budapest vasútvonalon, amit Mészáros Lőrinc cégei fognak építeni természetesen jellemzően több százmilliós, milliárdos üzlete a parlament elé kerül, ez egyszerűen vérlázító. A Népliget változtatási tilalmának a feloldása. Miért nem lehet az egyszerű 500 000-ről tárgyalni a parlamentnek? Miért nem lehet a nyugdíjak előrehozásáról tárgyalni a parlamentben? Vagy ami a legfontosabb lenne, a bérek állam által a kiegészítéséről tárgyalni? Nézze, nem riogatunk, eddig se riogattunk, szerintem ezt mutatja, hogy több javaslatunkat előbb-utóbb elfogadják. Tessék elfogadni és elhinni. Hogyha a kormány nem azzal fog foglalkozni, hogy az emberek megélhetési kérdéseit elrendezze, akkor itt heteken belül éhezés lesz ebbe, tömeges éhezés lesz ebbe az országban. Ha ez igaz lenne, amit mond, hogy a Fidesz kormány most azzal van elfoglalva, hogy a saját oligarcháinak a parlamentben biztos lehetősége, akkor ez azt jelenti, hogy a Fidesz nem figyel oda Áder János köztársasági elnökre, aki ugye azt az intelmet intézte a nemzethez, hogy senki ne próbálja politikai haszonszerzésre kihasználni ezeket a napokat. Na most megdöbbentem. Ne haragudjon, de még nevetni tudnék ezen. Mind Áder János megszólása, mind azon, hogy a Fidesz erre mennyire figyel, vagy mennyire nem. Van-e tipja? Ja, még egy törvényben nyújtottak. Nagyon fontos, hogy ez egyik törvény részeként, ugye volt ez a polgármesterektől elveszik a döntési jogot, ebben na, majd beszéljünk erről. De abban a törvényben egyébként más volt a is. Nem változtatás tilalmának bejegyzése, ugye az anyakönyvben. Így van, hát ez talán nem Városliget visszavétele. Oligarcha érdeket szolgál. Tehát komolyan kérdezem, hogy ezek a legfontosabb dolgok a Magyarországon? Ezek? Mit gondol, hogy miért engedték el a polgármesterek jogkörét korlátozó törvényt? Ennek több oka lehet szerintem egyszerre. Egyrészt természetesen a Szabadvárosok Szövetsége, a mi polgármestereink is, Karácsony Gergely is mindenki egyszerre egészen határozottan szólalt meg ebben a kérdésben. Információnk van arról, hogy ebben a kérdésben a normális, a fideszes polgármesterek is hasonló állásponton voltak. Tehát valószínűleg ez is benne lehet abban, hogy jelezték, amit egyébként Karácsony Gergely nagyon világosan elmondott, hogy az öt nap, ugye az lett volna a sztori, hogy a polgármester nem dönthetett volna, csak akkor, ha a kormányhivatallal előtte ezt véleményeztette volna, és erre öt napja lett volna a kormányhivatalnak. Most, ha életeket mentünk, akkor ki tud öt napot várni? Na de az ország polgármestereinek a többségét még mindig a Fidesz adja. A saját embereikkel nem egyeztettek erről. Biztos vagyok benne, hogy nem, mondom. Szerintem abban, hogy végül visszavonták, benne lehetett az is, hogy a normális, a fideszes polgármester, mondjuk például nem a Szekszárdira gondolok, de most nem akarnak belemenni, egy külön műsor lenne, aki valóban félti a saját választópolgárait, és valóban tenni akar értük, ő is felfogta, hogy nem csak megkötik a kezét, hanem effektíve lehet, hogy emberéleteket követel egy ötnapos csúszás abban, hogy valamit csinálni kell. Uniós felháborodás. Plusz, igen, és ez egy nagyon fontos kérdés, hogy uniós felháborodás. Az Európai Néppárt, ami a saját pártcsaládjuk, ugye a 13 európai kormány, mint köztük Németország a legnagyobb gazdasági partnere Magyarországnak benne van. És nem azok az elemző cikkek, amik arról szóltak, hogy ez a törvény veszélyt jelenthet a gazdasági szereplőkre, bezuhant a forint, talán emlékszünk, nem volt olyan régen másfél napja, és fennállt a veszélye annak, sőt, még most is fennáll, hogy egyszerűen külföldi befektetők azt mondják, hogy na jó, én inkább összerakom a motyómat, és elmegyek innen, mert a jó Isten tudja, hogy ezzel a rendeleti felhatalmazással egyszer csak Orbán Viktorék nem veszik el a cégemet Szőrös. Nem gondolja, hogy Orbán Viktor a belpolitikai és az uniós vagy a külföldről érkező bírálatokat egész pontosan beáraszta. Tehát valahonnan olyan helyről jöhetett jelzés, amire nem gondolt előre. Én ezt az utóbbit mondom, pont. És ezek lennének a fideszes polgármesterek? Nem. Amit most a végén mondtam. Hát még egyszer, ha a külföldi befektetők elvesztik a bizalmat, nem csak a politikait, a gazdasági bizalmat a magyar kormánnyal szemben, akkor egyik pillanatról a másikra 370 forint, 420, vagy a jó Isten tudja, mennyi lehet a forint. Egyik pillanatról a másikra komoly nagy cégek is, de tömegesen a külföldi befektetők által Magyarországon lévő cégek összepakolhatnak és elmehetnek innen. Én ma ezt mondtam el sajtótájékoztatón, hogy ezzel nem lehet hazárdírozni, mert tömeges munkahelyek megszűnését okozhatja, ráadásul a gazdaság összeomlását. És ebben a hangulatban gondoljon bele, hogy ráfejelni még azzal, hogy a tavaly ősszel megválasztott polgármestereknek kicsavarni a kezéből a hatalmat, és még alátámasztani azt, hogy Orbán Viktor tényleg csak a hatalom érdekli, semmi más,
azt gondolom, hogy ez is szerepet játszik. Lehet, hogy igaza van, de azért azt gondolom, hogy a nagy külföldi cégeknek a partnere elsősorban a kormányzat, és nem a helyi városvezető, de ettől függetlenül lehet, hogy van abba. Nem, azt mondom, hogy ebbe a hangulatban még azt is bemutatni, hogy még a polgármesterektől is elveszek mindent, ez tovább fokozhatta, és tovább fokozta is azt az érzést, hogy ezeknek tényleg elmentek otthonról, és ezek tényleg csak a hatalommal foglalkoznak. Gyakorlatilag letelt az időnk, de az nagyon érdekelne még, hogy jogvégzett emberként mit szól ahhoz az ötlethez, hogy az igazságügyi miniszter anyósa lenne az országos bírói hivatal elnök helyettese. Miért mosolyog? Hát ez ugye kicsi ország, szoktuk mondani, hogy kis ország vagyunk, azért ennyire nem vagyunk kicsi ország. Tehát a hatalmi ágak elválasztásának azért azt gondolom még jogi relevanciája is van, azért ízlésbeli mindenféleképpen itt Európa közepén. Ha Magyarországon tényleg nem találnak más szakembert a bírósági hivatalok igazgatására, mint a kormány igazságügyért felelős miniszterének egyik gyakorlatilag közeli hozzátartozóját, akkor az már tényleg egy operett ország, nem tudok más mondani. Frakcióvezető helyettes úr, köszönöm, hogy eljött. Köszönöm a lehetőséget.